Sziasztok, üdvözlök mindenkit innen a húsvéti díszítésű konyhámból. Nem vittem túlzásba, végül is tavaly volt egy-két jó tojás, azt tettem ki, friss tojást, hagymát, retket, tormát, és a mai főszereplőt, a sonkát. Ugyanis megtanítok mindenkit arra, hogy hogyan süsse meg, hogyan lehet puha, és nem száraz a sonkája húsvétkor, illetve nem csak húsvétkor. Nagyon örülök, hogy vannak új feliratkozók, úgyhogy főleg igazából inkább nekik szeretnék kedveskedni azzal, hogy megmutatom, hogy a mai trendeknek megfelelően hogyan lehet elkészíteni a sonkát. Ezért egy olyan receptet választottam, ami arra névre hallgat, hogy húsvéti, szegfűszeges, mézes combsonka. Az első kérdés ugye, hogy milyen sonkát vásároljunk. Amit itt láttok, az főtt, bükkfán füstölt combsonka. Ha füstölt főttet veszünk, illetve vesztek, akkor nem tudjátok elkövetni azt a hibát, hogy mondjuk nagyon száraz lesz maga a sonka. Ugyanis sokszor azért nem sikerül, vagy azért lesz száraz és folytós, mert megveszitek mondjuk a combsonkát, azt ti saját magatok főzitek meg, és az nem hoz majd olyan minőséget, amit szeretnétek. Úgyhogy én azt mondom, a kezdők is, a haladók is vegyenek bükkfán füstölt combsonkát, vagy tarját, vagy csülköt. Ez mindegyik egy jó választás. Ennek a sonkának az az előnye, hogy nem kell bajlódjunk a főzésével. Van rajta egy háló, amit hogyha eltávolítunk, akkor már mehet is rá az ízes méz. Ez a sonka ugyanis meg van főzve, meg van füstölve, puha, szaftos, és csak rá kell pirítanunk egy réteget. Miből is áll ez? Már mutatom is. Először is kell bele egy kis őrölgyömbér, körülbelül egy mokkáskanálnyi mennyiség. Kell bele füstölt bors, ezt én már megőröltem, így. Kicsit nagyobbra hagytam, hogy legyen ilyen kicsit szemcsés maga az állaga. Így. Ebből azért többet teszek, legalább egy evőkanálnyit. És az egészet aztán összekeverem mézzel. Így. Ha méz mennyiségét nézzük, akkor legalább 3 evőkanál. Jó, és ez így fog kinézni. Ezt most összekeverem egy ecset segítségével, de még mielőtt megkennénk, ugye vegyük szemügyre, hogy kell kenni. Van egy bőrös része a sonkának, illetve van egy bőr nélkülie. Mindig a bőrös legyen fölül. Nem kell megvágjuk, nem kell beírdaljuk, hogyha füstölt főttet használunk. Ellenben a szegfűszeget azzal is megtűzdelhetjük, de ezt mindenféleképpen a sütés után kell. Ne előtte, mert akkor rá fog égni, meg beleakad, meg nem jó vele dolgozni, jó? Ezt a végén. Jó. A lényeg az, hogy vegyünk egy sütőtepsit, tegyünk bele a sütőpapírt, és akkor már is ráfektethetjük a sonkát úgy, hogy egy picit vágunk belőle itt az aljából. Azért, hogy stabilan meg tudjon állni, jó, körülbelül ennyit, és így helyezzük rá. Így. Tudom, hogy sokan csalódtak már az előre pácolt, füstölt, főtt húsokban, mert hogy túl gyorsan készül el, szokták mondani, de higgyétek el, vannak már olyan combsonkák is, amik bár füstölt, főtt, de magas minőséget képviselnek. A méz egy olyan különleges kérget ad a sonkának, amitől páratlan ízvilágot lehet vele kölcsönözni, hogyha így összekeveritek ugye a gyömbérrel és a füstölt borssal. A szegfűszeg az csak egy ráadás, azt majd a végén még bele is fogom tűzelni, meg is mutatom, hogy hogyan. Tehát egyszerűen csak így bekenitek, úgy, hogy így az oldala is legyen bekenve, de az alja már nem, és beteszitek grill funkcióra a sütőbe, körülbelül egy olyan jó 10 percre, de vigyázzatok, nem szabad, hogy megégjen, meg hogy túlbarnuljon, csak rá kell, hogy így olvadjon. Jó, nagyon jó illata is lesz egyébként a konyhában. A sütőben alulra kell ugye helyeznünk a sonkát, tehát a középtől egy picit lejjebb, jó? Erre a rácsszintre, hogy ne közvetlenül érintkezzen grill ráccsal, ami ugye fönt már izzik. Jó, betesszük és körülbelül egy olyan 5-10 perc, de ne hagyjuk magára, figyelgessük, hogy nehogy megégjen. Na és akkor 5 perc után grill funkción így néz ki. Aha. Láthatjátok, hogy itt alul összegyűlt ugye a megolvadt méz, ezzel most még visszamegyünk, és lehet látni, hogy a durvára tört bors nagyon, nagyon jó illata van, és elkezdett rá pirulni. Rátesztek még egy réteget, akkor az is rá fog majd karamellizálódni, ez kicsit össze is húzza a sonkát, és ezzel végül is
el is készült, még 5 perc, aztán jött a tűzdelés. Szóval akkor így fog kinézni a pirítás után, és ilyenkor jön a szegfűszeg projekt. Így. Vesztek egy csomag szegfűszeget, és megnézitek, hogy az egész darabok hol helyezkednek el, és elkezditek. A lényeg a tűzdelésnél, hogy mindig balról jobbra, vagy jobbról balra haladjatok, ilyen irányba, és mindig egy sorba rakjatok egyet. Általában egy sorba elég 3 darab, mert hogy vágjátok majd a szeleteket, ez így nagyon jól fog kinézni. Jó, tehát fogod, és beteszed szép sorba. Ilyenkor egyébként ebbe a bőrbe is, ami már fölpult, könnyen bele is megy. Mert ugye ezt még egy fóliába be fogom csavarni, egy folpakba, akkor nagyon komoly ízvilágot ad neki. Pluszba még az illata mellett. Na, és akkor most jön a csomagoló projekt. A lényeg az, hogy hopp, picit még meleg. Kihúztak egy nagy fóliát, lehet egyébként zárható tasakba tenni, a legjobb egyébként a vákum, csak most inkább az egyszerűbb verzióját mutatom meg. Nagyon fontos, hogy fogjuk, egy kis vizes szivacs, így, paf, akkor jól letapad a fólia, így, és mehet rá a sonka. Na most, a sonkának az a lényege, hogy ugye még így langyosan be legyen csomagolva, mert akkor így magába szívja azt a kis szaftot is, amit még időközben kiengedett, és ilyenkor még egy pici friss mézzel még megküldöm. Így. Illetve azt is rácsurgatom, mert kihűlt a edénykéje, ami még így benn maradt. Így. Ez az. Elforgatjuk és szépen belecsomagolni. Így. Jó szorosan. És az a lényeg, hogy jó szorosan. Tehát elnyomod magadtól és le. Elnyomod magadtól, alá húzod a 2 szélét, és még egy ellentétes irányba ráhúzod, és így összehúztuk teljesen. Na most, így ahogy van, bevágjátok a mélyhűtőbe kb. 20 percre. Itt van a sonka, és ha lebontom innen, akkor lehet látni, hogy ez a nedvesség ott a hideg-meleg hatásra kicsapódott, és egy nagyon szaftos külsővé varázsolta, ilyen nagyon fénylővé, mint a tükör lenne a sonkát, és így egyszerűen páratlan minőséget tudunk aztán ezzel a kis gyömbéres, borsos, mézes kéreggel varázsolni a sonka köré. Vágok is nektek belőle innen egy nagyobb darabot. Jó? Tehát ezt bármilyen sonkával el tudjátok játszani. A lényeg, hogy akkor egy kis sonkakép. Most ne nézze, aki nagyon éhes, az ne nézze. Szóval ezt, hogyha tudjátok, vagy ha szeretnétek, akkor még melegen is tudjátok adni, hogy így levágtok egyet. Ott van az a mézes kéreg. Látjátok? És ez egyszerűen így elkezd izzadni a sonka, szóval páratlan. Na, hát így tálaljátok meg. Ráteszitek egy kis szeletkét. Így. Mellé egy kis friss torma. Így. Egy kis új hagyma. Ez már meg van úgyis mosva. Csak így az elejét levágom. Így szépen kettényesen. Egy kis só a hagymára. És igazából már lehet is fogyasztani. Hát én ebből a részből azért vágok magamnak egy kis sarkot, egy kis csücsköt. Azt nézd. Aha. És akkor egy katonát rá a torma, és így be az arcba. Készítsétek el, próbáljátok ki ezt a receptemet is. Sziasztok!